Átkozott franciák, miért kezdték ezt a háborút? Mindenki a másikra fogja. De miért is törhet ki egy ilyen háború? Nos, egy ország megsért egy másikat. Hogy sérthet meg egy ország egy másikat? Gondolod, hogy van egy német hegy, amelyik kevékedik egy francia réttel? Ugyan, fajankó, az emberek sértik meg egymást. Ó, már értem. Akkor itt sem kéne lennem. Én nem neheztelek. A magadfajta tökfülkókra nem vonatkozik. Helyes. Akkor már is hazamehetek. Na, csak próbáld meg. Hogy kivégezzenek? A császár és én... Én és a császár ugyanazt gondoljuk a háborúról. Egyikünk sem akarta, úgyhogy hazamegyek. Ő már úgyis ott van. Valaki csak akarta. Talán épp az angolok. Nem. Egy angolt sem akarok lelőni. A háború előtt egyet sem láttam. És fogadok, hogy a legtöbbjük nem látott németet, még ide nem jött. Nem. Biztos, hogy ezt ők sem akarták. Nem. Nos, valakinek haszna származik belőle. Nekem meg a császárnak nem. Szerintem a császár akarhatta a háborút. Minket csak hagy ki belőle. Tudjátok, mit nem értek? A császárnak megvan mindene. Még sosem volt háborúja. Minden császárnak kell háború, hogy híressé tegye. Ő megkapta. És a tábornokoknak is, ők És a akarják. a gyárosok is, hogy megszedjék magukat. Azt hiszem, ez inkább olyan, mint egy betegség. Senki sem akarja megkapni, és egyszeriben mégis lesújt. Mi nem akartuk, az angolok sem, és most mégis harcolunk. Megmondom én, mi lenne jó. Amikor nagy háború készülődik, körbe kéne keríteni egy nagy mezőt. És jegyeket árul? Igen. És a nagy napon összefogni az összes királyt, és az embereit, és a sok tábornokot, összeterelni őket alsógatjában, vívják meg a maguk háborúját. Győzzön a legjobb ország. Úgy van. Így helyes. Jól beszélsz. Jó volna. Nos, Cat megtalálta a megoldást. Menjünk Kemerikhez. Egy darabig elkísérlek Közben titeket. kereshetnénk néhány kislányt.